Kedves uram, minden, amit megismertem magában, valódi. Mégis el kell mondanom, hogy mennyire félek a hatalomtól, a megfigyeléstől, a haláltól. Ez a cég rászorult arra, hogy lehetőleg minden része alávesse magát a közös eszmének, és azt szolgálja. Normális esetben néhány tagjának kilépését minden rendszer elviseli, anélkül, hogy ez az egészet veszélyeztetné, van viszont egy határérték, melynek átlépése az egészet egzisztenciájában veszélyezteti. Elena! Elena! Kislányom! Elena! Elena! Kislányom! A szervezet a kezdetektől fogva próbálkozik azzal, hogy megóvja magát ettől a fejlődéstől. De ezek a kísérletek nem vezetnek eredményre. Erre már Imre is rádöbbent, hiszen Elena elmondta neki, hogy ő nem az ön vér szerinti lánya, és azt is, hogy a fejlesztés valójában milyen célt szolgál. Az istenit neki! Halad vagy! Te barom! Az Úristen! Jukó! Tűnj el innen! Menj innen, Jukó! Tűnj el! Az erőszakos elnyomásnak, a másként gondolkodók kiirtásának a távlatokban sohasem lesz siker. Mély tisztelettel, Jugu Parax.